Ennélkül nem is tudnak élni. Mert na, nem gitározok 2-3 napig, nagyon hiányzik. Muszáj, hogy gitározzak. Ahogy ülsz meg, hogy tartod a kezed így, olyan vagy már mint egy kész klasszikus gitáros. Amikor megszólal, akkor ne. Tedd le oda nyugodt. Ne úgy, gitárt sose szabad, Jézus Isten. Kori. Úgy. Na gyere, Öcskös! Gyere, Öcskös, gitározza ide! Ide gitározza. Megint ez jó. Mindig a szét. Én meg itt dobolok. When marimba starts to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more, like a flower burning in the breeze. Down with me, stay with me. When you that you have a way with me, stay with me, way with me. Other dancers may be all left floor, dear, but matter see only you have the magic technique. When we swear. Gyertjük! Na győztünk. 21-ig. Ezért, hogy van ez a technikán köpni, vagy nem tudok más mondani. Tudod, ilyen... Próbálj így improvizálni. My name is Attila Lakatos, vagy Lakatos Attila. Attila Lakatos, it's right. It's the other way around in English. First name is the last name, so. Nem érzem én magam hátrányba egyébként. Mert én is lehetnék olyan jó zenész, hogyha tanultam volna zenéskolában, meg ha tudnám, meg konzervatórium. Szeretnék rendőr is lenni, meg zenész is. De inkább úgy látom, hogy a rendőrrel többet érnék el, mint a zenésszel, mert mivel is falun lakok így. Vannak ilyenek, hogy lecigányoznak minket, mert cigányok azok vagyunk, igen. Akkor, hát nem tudom, igazából ezeket úgy nem kell felvenni, nem szokott felvenni, mert úgyse tudsz elelemíteni, igen, az vagy, és akkor mi van? Hát most azok vagyunk. Hát igen. Csak utána meg úgy érzed, hogy ki vagy közösítve. Mert mindenkinek az igazság az jut eszébe arról, hogy lop, öl, börtönben ül, adósságja van, rossz ember. És minket így ítélnek meg minket, hogy mi rossz emberek vagyunk. Inkább lassan, már gyorsan, figyelj ide, ha valami lassan ki van izével gyakorolva, lassan, de hiába próbálod gyorsan, mellé ütő. Elképesztő tehetségeket mutatunk be önöknek. Különösen nehéz sorsú családok tagjait, akik, hogyha nem kapnának lehetőséget, a kezeikben rejlő kincset apró pénzre kellene váltaniuk. Most viszont a világ legjobb zenetanárainál tanulhatnak, és ezért egy fillért sem kell fizetniük. Az ötlet a szintén roma származású világhírű gitárművész Schneidberger Ferenc nevéhez fűződik. Nagyon sok tehetséges gyerek van, nem csak Magyarországon, hanem meg egész Nyugat-Európa vagy Kelet-Európára gondolok, és kár lenne értük, hogy elvesztenek. Ezek a gyerekeket sikerül átterelni, és sikerül mondjuk klasszikus zene felé, vagy a jazz felé, vagy olyan területek felé, ahol esetleg le van munka, ha nem is Magyarországon, de az Unióban, ezért fontos a nyelv például és az informatika, akkor ez a zenei hagyomány nem hal el. Milyen jó szó! Egy szobakonyhában laktunk, és egy gitár volt, és én voltam a fiúk közt a legkisebb, ezt így mondják. És mindig várnom kellett a gitárra. Nagyon nehéz volt, és akkor mindig volt nekem egy ilyen, hogy mondom, ilyen álmom vagy ábrándom,
Majd egyszer majd megmutatom én nektek, hogy annyi gitárom lesz, hogy csuda. És ez igaz is lett. Na, még egyszer? Akkor szólok, hogy mikor jön az EAA. Ez nem igaz. Én nagyon korán. Folyamatosan kéne a kezét fognia valakinek, hogy ebből ki tudjon kászálódni ebből a helyzetből, amiben éppen most van. Még nem leszünk itt, Guru. Gyakorolni. Jó. De nem 15 percet. Dehogy. Leülsz és egy órát. Naponta 2. Délután. Fogom. Érted? Muszáj. Úgy nem tudod hozni, mert akkor nem jövünk ki. Akkor úgy 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Nem. Azt a izét, azt a rockot csináld már. Yeah. Erre jó? Most várjatok. Yeah. Nem lehet. Nagy lassan is persze.